Sziasztok! A mai epizódban az Exposure 2010 S2 erősítőjét vesszük górcső alá, és ha már nálam járt, akkor alaposan összemértem az Emotiva Basics A150 végerősítő és PT100 előerősítő kombómmal. Régóta gondolkozom azon, hogy az Emotiva szettemet lecserélném valami komolyabbra, de annyira meg voltam elégedve a hangjával, hogy eddig nehezen vettem rá magam a váltásra. Az Exposure-ök nekem mindig is szimpatikusak voltak, mert a klasszikus erősítő építést testesítik meg, sallagmentesek, egy rakás analóg be- és kimenet található rajtuk, amelyekkel az Emotiva eléggé fukarul bánik, és nekem ezek sokkal fontosabbak lennének, mint a beépített DAC, Bluetooth vagy Phono előerősítő. Szóval kaptam az alkalmon, hogy ezt a használt darabot meghallgassam, és hát azt kell mondanom, egyáltalán nem csalódtam benne. Vannak persze olyan apró részletek, amiben az Emotiva egy picivel jobban teljesít, de ezek viszonylag marginális dolgok. A főcím után tehát jönnek a részletek. Az Exposure Electronics céget 1974-ben alapították. Az első termékek a cégalapító John Farlow a zene tökéletes reprodukciójával kapcsolatos megszállottságának köszönhetően születtek. John korábban olyan stúdiókban dolgozott, ahol David Bowie vagy a Pink Floyd felvételeit rögzítették. Az Exposure mindig is a megfizethető hi-fi termékek felső szegmensébe pozícionálta a termékeit, de valahogy nem volt képes olyan módon bekerülni a mainstream hi-fi termékek közé, mint ahogy az más angol gyártóknak sikerült. Ennek persze van egy olyan hozadéka, hogy a termékeik amellett, hogy minőségiek, viszonylag olcsók is. Ezt az erősítőt a Brighton mellett található Portsdale-ben kézzel szerelték össze. Az erősítő dizájnja enyhén szólva is érdektelen. Igazából ordít róla, hogy nem akar különösebb feltűnést kelteni. A vastag, szálcsiszolt alumínium előlapon, a bekapcsoló gombon, az infravörös szenzor ablakán, a hangerőszabályzón és a forrásválasztó kapcsolón kívül nem is találunk semmi mást. Az erősítőt az egyszerű és letisztult formák jellemzik. Az erősítő háza masszív fémlemezből készült, amely érdes felületkezelést kapott. Nem valami könnyű tisztítani, de mindenképpen tartósnak tűnik. A hátlapon 6 analóg bemenetet találhatunk, amelyből az egyik opcionálisan lemezjátszó bemenetté alakítható egy bővítőkártya beépítésével. Emellett találhatunk egy fix kimenetet felvevő berendezések csatlakoztatásához, valamint egy előerősítő kimenetet is a kiegészítő végerősítő csatlakoztatásához. Az erősítő hátlapjának a jobb oldalán található 4 pár hangsugárzó kimenet, amely csak banándugó fogadására alkalmas, valamint egy szabvány IEC tápcsatlakozó. Az erősítő 2x75 wattot képes kipréselni magából 8 ohmon, ami a legtöbb helyzetben bőven elegendő. Nem is okozott neki különösebb gondot, tisztességesen megrángatni a Fine Audio F502-es álló hangfalaimat a több mint 20 négyzetméteres nappalimban. Bár az erősítő első ránézésre puritánnak tűnik, a készülékházat felnyitva pontosan láthatjuk, hogy hova megy az érte kifizetett összeg nagy része. Ez egyébként olyan 400 000 forint környékén volt annó, szóval hasonló ár, mint amennyit az Emotiva szettére elkértek. Tehát ha közelebbről is megnézzük az erősítő belsejét, azonnal szembetűnik a tekintélyes méretű torai transformátorral és tiszteletet parancsoló méretű puffer kondikkal épített lineáris tápegység. Jó minőségű elna kondenzátorokat találunk, amerre csak nézünk, és a bemeneteket nem holmi félvezetővel, hanem rendes, jó minőségű relékkel lehet rákapcsolni a végfokozatra. A motoros vezérlésű kék bársony becenevű ELP spotméterről nem is beszélve. Csak egy ilyen potencióméter önmagában 20 000 forint körüli értéket képvisel. Mindenfelé látszanak a hibátlan kézi forrasztás nyomai is. Ez az egyik oka annak, hogy az elején azt mondtam, hogy ez egy klasszikus építésű erősítő. Minden nagyon egyszerű benne, minden annak van alárendelve, hogy a jelutak a lehető legrövidebbek legyenek, és minél kevesebb alkatrész legyen a jel útjában. Ez az a fajta erősítő dizájn, amit még én is értek, amelynek a részeit felismerem, és amelynek az egyszerűségében rejlő nagyszerűségét nagyra értékelem.
Valószínűleg a későbbiekben szervizelni sem lesz túl bonyolult ezt az erősítőt, hiszen szinte kizárólag diszkrét alkatrészekből van felépítve. El tudom képzelni, hogy ha a jövőben bármi történik vele, nagy valószínűséggel meg lehet majd javítani. A végerősítő csatornánként egy pár Sanken bipoláris tranzisztorból áll, amelyet a ház aljára csavaroztak, így gyakorlatilag az erősítő házának az alja egyben a hűtőborda is. Ennek köszönhetően az erősítő háza viszonylag vékony kialakítású maradhatott. Ez a hűtés egyébként meglehetősen hatékonynak bizonyult, mert az erősítő forszírozva sem melegedett túlságosan fel, a teteje pedig végig hűvös maradt, tehát nyugodtan rá lehet tenni más eszközt a tetejére, nem fogják egymást túlfűteni. Az egyedüli zavaró megoldás a fonó előerősítő kártyájának a csatlakozója, amelyet a kártya hiányában egy tüskesorral zártak le, hogy így a kártya nélkül is használható maradhasson ez a bemenet. Így ez nem túl szerencsés megoldás, és ahogy ezen a fotón is látható, ez a lezárás ki is lazult az idők folyamán. Szóval, ha nincs benne az erősítőben a fonó kártya, akkor nem ez a legjobb minőségű bemenete. A többi bemenettel persze ilyen gond nem igen lesz. Még van két dolog, ami nekem hiányzik ebből az erősítőből. Egyrészt, hogy nem lehet a távirányítójával kibekapcsolni, bár ha a standby áramkör költsége inkább a minél jobb komponensekbe ment bele, akkor ez megbocsájtható dolog. Másrészt a hangsugárzó terminálok nem fogadnak sem csupaszvezetéket, sem villás csatlakozót, csak és kizárólag banándugókat. Persze egyik sem végzetes hiányosság, minden esetre furcsa, hogy ezeken spóroltak. Technikai értelemben szerintem ez az erősítő egy igazi sleeper, mert nem mutat sokat, de nagyon sokat ad, és a legfontosabb funkciója egy erősítőnek mégiscsak az, hogy a jelet a bemenetén a lehető legjobb minőségben felerősítse, és ennek az erősítőnek szinte minden porcikájából ez a filozófia árad. És akkor essen szó a legfontosabbról, hogy hogyan szól ez az erősítő. Az Emotiva cuccomban azt szeretem, hogy bár van egy enyhe U alakja a frekvencia menetének, de nagyon ízlésesen és finoman nyúl bele a hangképbe. Úgy fűszerezi meg a mély és magas hangtartományt, hogy közben nincs az az érzése az embernek, hogy azok veszítenének a természetességükből. Tehát mégiscsak egy amerikai erősítőről van szó, szóval ezért egy kis móka azért belefér. Ezzel szemben az Exposure kicsit lágyabb a mélytartomány tekintetében, nincs benne az Emotivában tapasztalt pimasság, de a különbség természetesen, ahogy legtöbbször csak nüansznyi. Megmondom őszintén, talán észre se vettem volna, ha nem valós időben hallgattam volna össze a kettőt, természetesen műszeres hangerőegyeztetés után. Minden esetre az Emotiva hajszálnyival megfogottabb és feszesebb mélyei talán nekem egy kicsit jobban tetszenek. A középtartományban az Exposure egyértelműen több részletet mutat meg az Emotivánál, de ez egy kötelező tulajdonsága egy vérbeli brit hi-fi terméknek. Persze az Exposure semmi tolakodót nem csinál, egyszerűen csak több a kontraszt. A magas tartomány tekintetében az Exposure finomabban és cizelláltabban adja elő magát, míg az Emotiva a korábban említett U alakú frekvencia menet miatt egy kicsit jobban artikulál. A különbség minimális, de egy hajszállal nekem az Exposure természetesebbnek tűnik. De kétség kívül az Emotiva is nagyon ügyesen egyensúlyozza a hitelesség és a mesterkéltség határán, tehát soha nem túlzó, zavaró vagy fárasztó. Ami viszont határozott különbség a kettő között, hogy az Exposure térábrázolása sokkal élvezetesebb, mint az Emotiváé. Az Exposure mellett az Emotiva olyan, mintha minden zenész a színpadon egy vonalban ülne, ezzel szemben az Exposure sokkal jobban érzékelteti a színpad mélységét is.
Az énekes egy lépéssel a zenészek előtt, a hangszeresek a háttérben. Ez persze nem jelenti azt, hogy az Emotiva ne szeparálná el megfelelően hangszereket egymástól, de az Exposure határozottan rátesz erre egy lapáttal. Talán ez az egyetlen olyan dolog, amit mindenféle AB teszt nélkül is egyértelműen hallani lehet, annyival szembetűnőbb. A korábban ismertetett dolgokat ellenben AB teszt és valós idejű összehasonlítás nélkül bizony nehéz lett volna megállapítani. Megmondom őszintén, hogy nekem ez az erősítő összességében nagyon betalált, úgyhogy erősen gondolkozom rajta, hogy meghallgatnám az új 3510-es integráltjukat is, amint lehetőségem nyílik rá. Az Exposure-ök továbbra sem tűnnek kifejezetten szépnek, de itt most nagyon igaz az a közhely, hogy a könyvet nem a borítója alapján ítélünk meg, és én kb. Onnantól, hogy ez az erősítő megszólalt, már túl is tettem magam ezen a részleten. Ha van kérdésetek ezzel a videóval kapcsolatban, akkor tegyétek fel a videó alatt, vagy a Discord szerveremen. Amennyiben tetszett ez a videó, akkor ne felejtsétek el lájkolni, ha pedig még nem tettétek meg, akkor mindenképpen iratkozzatok fel a csatornámra, és amennyiben megtehetitek, támogassátok azt a Patreonon, Paypalon, vagy Buy Me a Coffee-n keresztül. Köszönöm szépen a mai figyelmeteket!